Sziasztok, én Papa vagyok, és ebben a videóban folytatom a túlélést. Azt tervem, hogy megcsinálom a házat. Akkor megpróbálom azt a házat megcsinálni, amit mondtam előző videómban, az első részben. Valaki nem nézte meg, nézze meg. Meg a bányába is le fogok majd menni. Egyelőre a házat csinálom meg. Remélem találok valami a bányába, ami tényleg első részben nem bányáztam ki azt a vasat. Így elmegyek oda. Jönni fog. És annak azért a vasét. Igen. Normál pedig. Hol itt van? Nem. És kérem a vas. Micsoda az? Csákány. És van még? Nincs. Hoppá. Nagyot hagyjam a vasat, mert ez olyan fontos dolog. Na. Ne. Na, akkor menjünk vissza házat építeni. Majd később van, amikor jobban belejövök a játékba. Nem tudom elmondani, hogy most tényleg abban a részben, hogy a fele lesz, de szerintem, hogy 30 rész fele lesz. Olyan, csinálok akkor olyan modern házat, szerint ilyen modern, nem ilyen fából áll az egész, meg kőből, hanem homok, tégra, minden, értek. És akarom sülni. Ezt tetszik amúgy az a faszín. Imádom ezt a faszínt. Kell majd itt lesz a kertításoknak egy kijáratot. Nem kell nagy ház, mert mert virágok lennének, értem. Na, milyen bírok jutni? Na, akkor ezt a házat itt szépen befejezzük. És akkor kéne, hogy itt rajtuk. Nem, majd már kész van. Ezt rakom le max a ládát, meg a ezeket. 1, 2, 3. És akkor itt a craftingolásra.
Ebből 44-ből csinálok még. Nem kell az összes. Elég ennyi. Így. Még egy magassága lesz. Így. Most pont ennyi kellett. Tartsom így, hogy bírnak majd bejönni az ajtón a keretének. Szerintem lesz majd Forest is, csinálok videót. A hangfizet nagy ezt lettem, hogy úgy 7 perc megy a videó. Nem tudom, mit csináltam itt meg. Azt tudom, hogy na jó, maximum még. Ismételten a tetőrözt így. Na, hogy tetszik. Úristen, hogy csinálom. De nem kell. De. Szebb. Hú, de béna vagyok. Jó. Remélem, hogy tetszik azt, amit csinálok, nem csak úgy csinálom magamnak. Jó? Most sem a hálázat, utána a videónak is vége lesz már. Jaj, nem kellett volna. Talaj. Az nem lesz elég. Kell ide vágni fát.
Tudjátok, hogy csinálok? Na, jó, le kéne rakni az elmét. Így gyorsan kiválok, kicsapjunk is fel. Viszont maradt. Lesz egy ilyen kis fű. Ugye, műfű. Hát bent focizni. Valamit beaddoltam, nem? Hogy ide kattintok. Mindegy. Ha így rakjátok be, és így van, akkor nem, hogyha most be lenne csukva. Az jön, amit kéne. Amúgy. Mindegy. Lerakom csak így. Ez kint elég. És lesz itt egy kibeli. Egy kijárat. Itt lesz a kis kertem. Nem megy ide jól van. Hol van itt? Bakker. Most jönőveget kéne. Nem. Jó lett volna, hogy igen. Úgy kellett volna. Ugye itt a lépcsőnél ott kihagy egy fél felett. Hoppá. Na jó, aztán ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett, lájkoljátok. Iratkozzatok fel. Sziasztok!